A sorsdöntő Közel-Kelet. Első rész. A középkori térképeken a lapos föld középpontjában Jeruzsálem állt. Az ősi szent város volt az a központ, amely körül minden kialakult. A végzet valóra váltásába vetett, eltökélt hit jelenti a legfőbb mozgatórugót abban a történetben, amely az általunk Közel-Keletként ismert hatalmas területen zajlott és zajlik. A Közel-Kelet olyan varázslatos vidék, ahol az emberek egyszerre élnek a múltban, a jelenben és a jövőben. A történelem itt önmagában is versengés, és nem ritkán háborúk forrása. A Közel-Kelet történetének különlegessége az, hogy nem az itt élők, hanem kívülállók alakították. Egy régi mondás szerint, aki nem érti meg a történelmet és nem tud tanulni belőle, azt az élet arra kárhoztatja, hogy újra meg újra megismételje a múlt hibáit. Az igazság az, hogy a Közel-Kelet emlékezete túlságosan pontos. Azon a sorsdöntő helyen soha semmi nem merül feledésbe, és soha semmi nem nyer bocsánatot. A Közel-Kelet története leginkább egy állandóan ismétlődő videófelvételre hasonlít. Az országhatárok időről időre oda és visszarendeződnek, miközben a politikai vezetők a jól ismert érveket ismételgetik. Az emberek pedig ugyanúgy gyűlölködnek, mint apáik és nagyapáik. A Közel-Kelet mindig is a szent idealizmus, az állandó féltékenység, a hatalmi harcok és a végtelen gazdagság földje volt. A Közel-Keleten csak elvétve érvényesek a 21. századi modern világrend elvei, a hidegháború utáni amerikai és európai viszonyok. A politika itt máig magasztalja a mártírokat, és idealizálja a hitből eredő szent önfeláldozást. A Közel-Kelet térképének jelentős része olyan, mintha vonalzóval rajzolták volna. Ez is azt jelzi, hogy az elkülönítés nem nyelvi, kulturális vagy földrajzi alapon ment végbe, hanem kívülállók politikai megfontolásai alapján. Maga a Közel-Kelet kifejezés is nyugati eredetű, és a terület országai gyakran viselnek külföldiek által adott neveket. Hogy megérthessük a végzet eltökélt kihívásának a titkát, először is a nemzet és a nép fogalmát kell tisztáznunk. A Közel-Kelet történelme ugyanis nem valami egységes történet, hanem különféle emberek, hitek, nemzetek és nem utolsó sorban ideálok és politikai célok egymás elleni küzdelmeinek meglehetősen bonyolult folyamata. Jeruzsálem három jelentős világvallás központja, ezért nem meglepő, hogy számos ország formál igényt a területre, amelyet máig Szentföldként emlegetnek. A történelem tanúsága szerint Jeruzsálem és a várost körülölelő ország mindig a régió legerősebb államának fennhatósága alá tartozott, nem ritkán valamely távolabbi birodalom tartományaként. A területet megörökítő első mozgóképfelvételek is olyan korszakból származnak, amikor az egyik világhatalom helyét egy másik foglalta el.
A 20. század elején a Közel-Kelet legnagyobb részét Konstantinápolyból, a mai Isztambulból irányították, hiszen a terület a török szultán fennhatósága alá tartozott. A lassan káoszba süllyedő ottomán birodalom a végnapjait élte. Az első világháborúban a törökök a németek oldalán harcoltak Nagy-Britannia, Franciaország és Oroszország ellen. Mai szemmel nézve talán nem is olyan egyszerű megérteni az akkori állapotokat. Az első világháború számos nemzet és birodalom élet-halál harcát jelentette. Nagy-Britannia minden lehetséges baráti erőt igyekezett mozgósítani Németország és szövetségesei ellen. Hogy fokozzák a törökökre nehezedő nyomást, a britek lázadásokat szítottak a szultán hatalma ellen. Az ottomán birodalom fennhatósága alá tartozott az Arábiaként ismert terület. Az arab nyelvben akkor még nem volt ilyen kifejezés, hiszen az egységes arab nemzet koncepciója sem létezett. A területen élő nomádok általában bedunak, vagy franciául beduának nevezték magukat. Az emberek azonosságát és lojalitását a nagy család, a klán vagy a törzs határozta meg. A britek arra biztatták az arabokat, hogy a függetlenség reményében lázadjanak fel a török hatalom ellen. A korszak legendás figurája a brit Lawrence ezredes volt, akit az utókor csak arábiai Lawrence néven ismer. Lawrence néhány brit tisztársával közösen egységbe tömörítette az arabokat, felfegyverezte őket, hogy gerilla háborújukkal támogassák a britek török ellenes hadműveleteit. Ilyen értelemben a britek adtak valamiféle nemzettudatot az araboknak. Amikor a brit hadsereg 1917-ben Edmund Allenby tábornok irányításával elfoglalta Jeruzsálemet, London a nyugati keresztény civilizáció hódítását látta a sikerben, és miközben a britek az arabokba ültették egy nemzeteszme csiráját, más ígéreteket is tettek. A 19. századtól kezdve egyre több zsidó bevándorló érkezett a Szentföldre, és hamarosan egy viszonylag kicsi, ám gyorsan fejlődő zsidó közösség alakult ki a területen. A cionizmusként létrejött nemzetközi mozgalom egyik mozgatórugója kétségtelenül a menekülés volt. De a zsidók lelkében évszázadok óta élt az a vágy is, hogy visszaköltözzenek oda, ahonnan még a rómaiak űzték el őket. November 1917-ben a brit külügyminiszter Arthur Balfour azt írta a brit zsidó közösség fejeként tisztelt Lord Rothschildnak: Nagy-Britannia támogatja, hogy Palesztinában létrehozzanak egy nemzeti otthont a zsidó nép számára. A Balfour nyilatkozatot az Egyesült Államokban is rokon szemvel fogadták. A következő évek során a nyilatkozat minden egyes kifejezése hosszú viták forrása lett. Ráadásul, miközben egy független nemzeti lét ígéretével biztatták a zsidókat és az arabokat, Nagy-Britannia, Franciaország és a cári Oroszország titkos paktumot kötött. Ennek értelmében a háború után Oroszország kapta volna a török birodalom jelentős részét, a Közel-Kelet többi területét pedig a britek és a franciák osztották volna fel egymás között. A legtöbb brit vezető jelentős kolóniákat akart létrehozni Arábiában, hogy a terület Indiához hasonlóan a brit birodalom szerves részévé váljon. Az orosz forradalmat követően azonban Lenin, Nagy-Britannia és Franciaország legnagyobb bosszúságára, nyilvánosságra hozta a titkos megállapodást. Ezek után sem az arabok, sem a zsidók nem adtak többé hitelt a két nagy hatalom szavának. Miután 1918-ban véget ért az első világháború, a győztes hatalmak tárgyalóasztalok mellett adták-vették a Közel-Kelet népeit. Egyrészt a korábbinál jobb világrendet akartak kialakítani, másrészt látványos bosszút kívántak állni a legyőzötteken. A jobb világrend vágya hozta létre a Népszövetséget, a nemzetközi konfliktusok békés rendezésére szolgáló szervezetet. A bosszú pedig
az ellenséges területek feldarabolásához vezetett. A vitákat csak 1920-ban sikerült rendezni, amikor a Népszövetség, Németország és szövetségesei többek között Törökország külbirtokait és gyarmatait úgynevezett mandátumterületként a győztesek kezelésébe adta. A Népszövetség a Palesztinában élő zsidók képviseletére létrehozta a zsidó ügynökséget. Ez tulajdonképpen egy majdan létrejövő zsidó állam kormányának tekintette magát. A rendelkezés a valóságban azt jelentette, hogy Nagy-Britannia és Franciaország felosztotta egymás között a Közel-Keletet. A területen hamarosan számtalan mandátum terület, illetve a nagyhatalmaktól függő csatlós állam alakult ki. Vannak történészek, akik egyenesen azzal vádolják az európaiakat, hogy az oszd meg és uralkodj jól ismert elvét követve szándékosan szabdalták számtalan gyenge államra a hatalmas arab területet. Így biztosították, hogy ne jöhessen létre egy olyan egységes arab nemzet, amely esetleg veszélyeztetné London és Párizs pozícióját. A mandátumrendszer gyakorlatilag derékba törte az egységes arab nemzetről szőtt álmokat. Ez a folyamat természetesen nem járt konfliktusok és áldozatok nélkül. A birodalom építése során a britek rendszeresen kerestek maguknak különböző helyi szövetségeseket. A Közel-Keleten sem volt ez másként. A helyi vezetők egy része hamarosan a brit érdekek szolgálatába szegődött. A világháború után még mindig működött ez a régi modell. A britek számtalan uralkodót helyeztek a trónra, s azok az úgynevezett anglo-arab királyságok élén büszkén kormányozták a hozzájuk tartozó területeket. Az új uralkodók nem ritkán egy-egy kiterjedt családnak, például Abdullah Hussein emir rokonságának kötelékébe tartoztak, olyan férfiak voltak, akik törzsfőként Mohamed próféta távoli leszármazottjának tartották magukat. Hussein a Transjordán mandátum terület emírje volt. Azé a területé, amelynek a neve szándékosan a római időket idézte. Transjordániát egy olyan mesterségesen létrehozott egységnek tartották, amelyre, a britek szerint, nem terjedt ki a Balfour nyilatkozat hatálya. Abdullah bátyja Fejszál Irak királya lett. A különböző arab vezetők közül a britek a szaúdiakkal is szövetséget kötöttek, így az arab félsziget új sivatagi királyságának uralkodói a szaúdi család tagjaiból kerültek ki. Számtalan más terület is a brit birodalom fennhatósága alá került, vagy szerződéssel, vagy formális gyarmatként. A különböző nyelvű, kultúrájú és vallású országokat általában hegyek, folyók vagy tengerek választják el egymástól. A Közel-Keleten más a helyzet. A vonalzóval húzott határok gyakran azonos kultúrájú népcsoportokat vágtak ketté. Az első világháborút követően a török birodalomban forradalmi átalakulás történt. A hatalmat egy katonatiszt, Mustafa Kemal szerezte meg, és ő új török államot hozott létre. Az új ország köztársaság lett, a szultánt megfosztották a trónjától. A vallás is háttérbe szorult, a korábbi uralkodói hatalmat szentesítő kalifátust eltörölték. Törökország a modern nyugati államok mintáját követte. Az arab írásmódot eltörölték, a hagyományos ruhadarabokat, például a feszt, betiltották. Az új Törökország nacionalista, tekintélyelvű állam volt. Kemal felvette az Atatürk, azaz a törökök atya nevet. Az új török köztársaság újszerű modellt valósított meg a Közel-Keleten.
Ezen a területen azóta is előfordul, hogy erős emberek nem ritkán katonatisztek szerzik meg a hatalmat, s annak birtokában igen katonás politikát folytatnak, vagy a politikai vezetők építenek katonás pártokat diktatórikus felhanggal. Franciaország kevesebb hatalmat nyert a Közel-Keleten, de Párizs Libanont és Szíriát mandátum területekre osztotta. A maronita keresztény arabok által irányított, hagyományosan francia barát Libanon jól ellensúlyozta a muszlim Szíriát. Az új államokat gyarmati jellegű szerződések kötötték Franciaországhoz, és ez igen előnyös volt az európai ország számára. A 20. század első felében a Szentföldet hajdani nevén Palesztinaként emlegették. Amíg a rómaiak által adott nevet egy modern hatalom, a brit birodalom elevenítette fel. Amikor az első mozgóképek készültek Jeruzsálemben, a város a brit birodalomhoz tartozott. London bizonyos értelemben úgy érezte, kötelessége felvirágoztatni a várost. A britek egy része úgy vélte, Palesztina meghódítása isteni adomány, mely a brit nép felsőbbségét is hivatott igazolni. A britek elfoglalták az elhanyagolt török tartományt és jelentős fejlesztésekbe kezdtek. Büszkén fogadták el a Népszövetségtől a palesztin mandátum területet, és igyekeztek úgy kormányozni, hogy megnyerjék a lakosságot. A Palesztina lakóinak feltették volna a kérdést, hogy mit kaptak a britektől, a válasz a következő lehetett volna. Utakat, kórházakat, iskolákat és csatornákat, de idegen törvényeket és államrendet is. A Közel-Kelet története természetesen nem egyetlen szálon zajlott. Az európai pogromok, az üldözés elől menekülő zsidók egyik célpontja Amerika volt. 1924-ben azonban az Egyesült Államok megváltoztatta korábbi bevándorlási politikáját, és mivel egyre kevésbé tudta befogadni az elszegényedett tömegeket, kvótarendszert vezetett be. A magukat fenyegetettnek érzők ezután Palesztina felé fordultak, ahol a brit hatalom akkor még nem korlátozta a zsidók betelepülését. Csak úgy, mint az ókori rómaiak, a britek is precízen számon tartották alattvalóikat. A brit adatokból pontosan kiderül, hány zsidó költözött Palesztinába. 1919-ben mintegy 60 ezeren éltek az országban, s ez az összlakosság 6%-át jelentette. 1932-re ez a szám 192.137 lett, vagyis megközelítőleg 20%. A vallás, a történelem és a cionizmusban is megnyilvánuló kulturális és politikai törekvések nemzeti öntudatot adtak a szétszóratásban élő zsidó diaszpóra számára. A muszlim és keresztény arabok számára a cionizmus nem volt más, mint újabb, Európából érkező, gyarmatosító törekvés. Amíg a legtöbb birodalomra egyre nagyobb nyomás nehezedett, és sorban számolták fel a gyarmataikat, amíg Mahatma Gandhi már azt követelte, hogy a britek vonuljanak ki Indiából, addig az arab területekre egyre több külföldi érkezett. A Közel-Kelet történelme a bibliai időktől kezdve sajnos számos bizonyítékát adta annak, hogy a vallási ellentétek döbbenetes erőszakot szülhetnek. Alig 10 évvel a brit uralom kezdete után súlyos konfliktus helyzet alakult ki a szent helyként tisztelt nyugati fal kapcsán. A nyugati fal, vagy ismertebb nevén a Sirató fal, a 70-ben lerombolt jeruzsálemi zsidó templom utolsó maradványa. A fal szomszédságában található a muszlimok szent szikla mecsete, ahonnan a legenda szerint Mohamed lovával felugratott a mennybe. Bárki uralkodott is Jeruzsálemben, a béke és nyugalom legfőbb biztosítéka az volt, ha a különböző vallások szent helyeit érintetlenül hagyták.
1928-ban az engesztelés ünnepén az ortodox zsidók paravánt húztak a falhoz, hogy az imádkozó nőket és férfiakat elválasszák egymástól. A muszlim vallási vezetőket ez mélységesen felháborította. A brit hatóságok igazat adtak nekik, s eltávolították a paravánt. Ennek eredményeként lázongások törtek ki a Szentvárosban. Az arabok azt híresztelték, hogy a zsidók el akarják foglalni a szent helyeket. Olyan hamisított képek jelentek meg, amelyeken Dávid csillagos zsidó zászló lobogott a sziklamecset tetején. A feszültség oka nem csak a rengeteg közvetlen vallási összeütközés volt. Nagy szerepet játszott Palesztina lakossági arányának jelentős átrendeződése is. A muszlim arabokat megrettentette a bevándorlók számának növekedése. A zsidó ügynökség pedig nem titkolta, hogy a zsidó lakosság számának növekedésével együtt egyfajta árnyék államot szeretne létrehozni, amely alkalmas lehet arra, hogy idővel átvegye a terület irányítását. A brit kormány vizsgálóbizottságot állított fel a helyzet tisztázására. Az 1930-ban elkészült bizottsági jelentés szerint Palesztina megtelt, újabb bevándorlók betelepítése már nem célszerű. Palesztina a legkisebb brit külbirtok volt ugyan, de az 1930-as években mégis a Jeruzsálemben készült képsorok uralták a híradásokat. A birodalom többi részén viszonylag kis számú katona és tisztviselő is fent tudta tartani a rendet. Az indiai szubkontinensen akkor például kevesebb mint 100 000 katona és tisztviselő több mint 400 millió embert irányított. Palesztinában azonban más volt a helyzet. A briteknek egyre több katonát kellett vezényelniük erre a területre azért, hogy fenntartsák a rendet. Hamarosan már több mint 20 000 katona tartózkodott az országban, melynek arab és zsidó lakossága összesen alig haladta meg az 1,25 milliót. A korabeli filmkockák döbbenetes hasonlóságokat mutathatnak a napjainkban készült felvételekkel. It is nearly 16 years. Ezeken az 1931-es képsorokon David Lloyd George, a brit politika nagyöregje beszél a bevándorlók védelmében. Az első világháború alatt Lloyd George irányította a Balfour nyilatkozatot kiadó brit kormányt. Úgy vélte, Nagy-Britanniának be kell tartania az ígéretét. A zsidó betelepülés korlátozását követően befolyásos rokonszenvező csoportok jelentős ellenkampányba kezdtek. Ennek hatására Palesztina kérdése a brit politika egyik vezető témája lett. Ramsay MacDonald brit miniszterelnök végül kénytelen volt megváltoztatni a politikáját. Nem az első alkalommal fordult elő, hogy a brit kormány nem hallgatott tanácsadóira, s 1931-ben bejelentette, mégis támogatja a Balfour nyilatkozatot. A Palesztinában élő muszlimok vallási vezetője Amin al-Hussein, jeruzsálemi nagymufti lett a bevándorlás megakadályozására létrehozott arab front vezetője. Tiltakozó megmozdulásokat, bojkottot, sztrájkokat, tüntetéseket és végül erőszakos akciókat szervezett. Így akarta elérni, hogy a britek állítsák meg a zsidó betelepülést és akadályozzák meg a bevándorlók további földszerzését. A britek igyekeztek megőrizni a szemben álló felek közötti kényes egyensúlyt. 1933-ban, annak ellenére, hogy korábban megígérték a Balfour nyilatkozat támogatását, bejelentették, havonta csupán 5500 zsidó bevándorló költözhet Palesztinába, s ebbe az utóbbi időben illegálisan érkezettek is beleszámítanak. A britek úgy mérték fel a helyzetet, hogy ekkorra már a legtöbb Palesztinába vágyó zsidó megérkezett az országba, és a bevándorlási hullám lecsendesülőben van. A látványos intézkedéstől inkább politikai sikereket vártak. A világ azonban hirtelen a feje tetejére állt. Új politikai erő jelent meg a színen, s a náci hatalom egyik fő törekvéseként antiszemita állammá formálta Németországot.
Megkezdődött a későbbi kegyetlen emberirtás első felvonása. Rohamcsapatok terrorizálták Németország zsidó lakosságát. A zsidóságnak gyakorta volt része üldözésben az európai kontinensen. A középkori egyház Jézus gyilkosainak tartotta ezt a népet, ám a megkeresztelkedő zsidókat többnyire befogadták a társadalomba. A 19. század végén megjelenő áltudományos és hamis fajelméleti rasszista tanok megváltoztatták ezt a hozzáállást. Ettől kezdve a származást önkényesen határozták meg, és a vallási elkötelezettség nem számított. A megváltozott jellegű antiszemitizmus felfogása alól nem volt menekvés. Aki zsidónak született, az haláláig az is maradt. ...1933-tól kezdve Németország egyre veszélyesebbé vált a zsidók számára, ezért aki csak tehette, menekült az országból. A megváltozott körülmények között a Palesztinába történő kivándorlás az életet jelenthette. Azok a zsidók, akik látták a boltjaik kifosztását és a könyv égetéseket, tudták, nincs vesztegetni való idő. Azonnal menekülniük kell. A megsemmisítő táborok elől menedéket keresők nemzetközi politikai viták középpontjába kerültek. Szócsaták zajlottak a bevándorlás hívei és ellenzői között. 1933-ban a zsidó népesség aránya Palesztinában 20-ról 30%-ra nőtt. Egyre több menekült érkezett az országba. Az arabokat megrettentette a bevándorlás új lendülete, mivel tartottak az európai befolyás további növekedésétől. A török birodalom bukását követően ugyanis számos európai ország igyekezett különböző módokon benyomulni a megüresedett helyre. Az Egyiptomtól nyugatra fekvő Líbia az olaszok megszállása alá került. A két világháború között Mussolini igyekezett a földközi tenger partjain újra teremteni a római birodalmat. Az 1930-as években rengeteg olasz paraszt költözött Észak-Afrikába, hogy egy új, európai jellegű társadalomban kezdjen új életet. ...1936-ban a britek egy Palesztinába tartó zsidó fegyvercsempész csoportot fogtak el. A hír hallatán az arab lakosság újra fellázadt. Fanatikus többek között az úgynevezett önfeláldozókhoz tartozó arab terroristák támadásokat intéztek az új telepesek ellen. Mindenki arról beszélt, hogy hamarosan meghirdetik a szent háborút, a dzsihádot. A britek egyre több katonát és rendőrt vezényeltek Palesztinába. Ezeken a korabeli felvételeken a zsidó lakosságot védő brit katonák láthatók, amint az arabokat ellenőrzik. A britek igyekeztek politikai úton rendezni a helyzetet. A parlament által létrehozott Peel bizottság úgy találta, Palesztinában a brit birodalom a szokásos módon kormányoz, ám ez szinte kezelhetetlen ellentéteket okoz. A bizottság első feladata az volt, hogy meggyőzze az arabokat, legalább a tárgyalások lehetőségéről tárgyaljanak. Amikor azonban a nagy mufti végre megszólalt az ügyben, azt követelte, hogy a britek utasítsák el a Balfour nyilatkozatot és nyilvánítsák független arab állammá Palesztinát.
Amikor megkérdezték tőle, vajon a terület 400 ezer zsidó lakója elfogadna egy ilyen államot, egyetlen szóval válaszolt, nem. Miután a Peel bizottság mindkét oldalt meghallgatta, olyan javaslatot tett, hogy hozzanak létre egy arab és egy zsidó államot, a britek pedig továbbra is őrizzék meg a stratégiai fontosságú, illetve a szent helyeket. Az arabok megint elutasították a Peel bizottság javaslatát, és a független arab-palesztina létrehozását követelték. A zsidó közösségnek azonban elfogadhatónak tűnt az ötlet. A bevándorlók térképeket is közzétettek, de azzal csak olajat öntöttek a tűzre. Nagy-Britannia újabb testületet állított fel. A Woodhead bizottságnak azt kellett vizsgálnia, hogy miképpen lehetséges két részre osztani ezt a viszonylag kicsi területet. A Palesztinába érkező bevándorlók korszerű, erős és jól szervezett közösségeket hoztak létre, s azok a legkevésbé sem akartak beleilleni a hagyományos társadalomba. Ezzel nem csak az arabokat ijesztették meg, hanem a konzervatív brit körök figyelmét is felkeltették. Az új zsidó mezőgazdasági telepek, a kibucok ugyanis, sok tekintetben szocialisztikus elvek alapján szerveződtek. A kibucok gombamódra szaporodtak. Az elhagyott területeken olyan gyorsan épültek az új, megerősített telepek, hogy a brit hatalom és az arab lakosság nem tudott közbelépni. A britek és az arabok természetesen óckodtak a kibucoktól. Létrejött a kölcsönös fenyegetettség és fenyegetés ördögi köre. A folyamat alapjaiban ásta alá a britek hatalmát és tekintélyét. A Közel-Kelet történelme időről időre ismétli önmagát, így manapság könnyebben megérthetjük az akkori eseményeket. Miközben a britek a terület felosztásának lehetőségeit vizsgálták, a zsidó és arab falvakban sorsdöntő folyamatok indultak el. Félve a közvetlen szomszédságtól, mindkét közösség igyekezett a számára kedvező területeket elfoglalni és odaköltözni. A korábban teljes integrációban élő közösség végleg ketté szakadt. A szakértők azt mondták, minden emberi konfliktus oka a különféle javakért folytatott küzdelem, így a közel-keleti folyamatok fókuszában elsősorban a föld területek és a vízforrások álltak. Ez korábban talán igaz lehetett, ám a 20. században új szempontok is felmerültek, mégpedig az olaj gazdasági szerepe. 1918-ban, amikor a Közel-Kelet új térképét rajzolták, a britek már sejtették, hogy az olaj milyen fontos gazdasági szerepet játszik majd. Nagy-Britannia olyan támaszpontrendszert épített ki magának, például az iraki Bászrában, amellyel befolyása alatt tarthatta a legfontosabb olajmezőket. A britek attól féltek, hogy a világ olajkészlete mások, például az amerikaiak kezébe kerül. Eldöntötték, hogy Iraknak, az akkor legfejlettebb olajtermelő vidéknek mindenképpen brit kézben kell maradnia. A két világháború közötti időszakban egyre több olajmezőt fedeztek fel. 1935-ben megnyitották az Irakból Transzjordániába tartó olajvezetéket, 1938-ban pedig a brit olajszükségletnek már az egyötöde a Közel-Keletről származott. Az 1930-as évek elején azonban, amikor Jeruzsálemben zsidók és arabok csaptak össze, alig hanem még kevesekben tudatosult, hogy az olaj hamarosan mekkora jelentőségre tesz szert. Akkor inkább egy víziút állt a britek közel-keleti érdeklődésének az előterében. A mesterségesen létrehozott Suezi csatorna, amely Egyiptomon keresztül a földközi tengert kötötte össze a Vörös tengerrel, illetve az Indiai óceánnal, stratégiai jelentőséggel bírt. A brit birodalom területei általában gazdasági megfontolásból, presztízsből, vagy csupán véletlenül kerültek a britek kezére. Természetesen akadtak olyan birtokok is, amelyeknek az volt a legfontosabb szerepük, hogy segítsenek a birodalmi szerep megőrzésében. A Suezi csatorna is ezek közé tartozott. A csatornán keresztül közlekedtek a távol-keleti területekre tartó kereskedelmi hajók, és India kormányzói is itt rövidíthették le az útjukat. A csatorna kötötte össze az anyaországot két immár felnőtt gyermekével, Ausztráliával és Új-Zélanddal. A két távoli terület számos fontos családi és kereskedelmi szállal kötődött Nagy-Britanniához.
A szuezi csatornát használták a brit királyi haditengerészet hajói is, amelyek a birodalom és külbirtokai biztonságán őrködtek. A csatorna északi bejáratát az alexandriai brit haditengerészeti támaszpont őrizte, a Vörös-tengeren lévő déli kijáratot pedig az ádeni brit támaszpont. A két világháború közötti időszakban a csatorna fontos szerepet játszott, hiszen Nagy-Britannia távol-keleti területeit jelentős mértékben fenyegette a japán terjeszkedés. Egyiptomra azonban csak részlegesen terjedt ki a brit befolyás. A csatorna megőrzése érdekében a britek ugyan 1882 óta megszállva tartották Egyiptom egy részét, ám az ország papíron független volt, saját parlamenttel és uralkodóval rendelkezett. Első királya az utolsó ottomán török kormányzó volt. Amikor az 1880-as években veszélybe került a hatalma, a britek siettek a segítségére. A britek királyt csináltak a kormányzóból, s ezzel Egyiptom a brit birodalom csatlós állama lett. Egyiptomot ettől kezdve különféle baráti és együttműködési szerződések kötötték a birodalomhoz. Az egyiptomi uralkodók igyekeztek megőrizni a független Egyiptom illúzióját, ám általában London kényekedve szerint nevezték ki, vagy menesztették a kormányokat. A britek számos Egyiptomhoz hasonló államot akartak létrehozni a Közel-Keleten. Vannak, akik szerint ilyesfajta bábkormányok máig is léteznek ezen a területen. 1936-ban Nagy-Britannia és Egyiptom újabb együttműködési szerződést írt alá. A szerződés jól tükrözi, mennyire volt valóban független ez az egyiptomi állam, hiszen a szerződés hivatalosan véget vetett a brit megszállásnak, ugyanakkor meghatározta, hogy a brit csapatok továbbra is az országban maradnak. Egy 10 000 fős szárazföldi alakulatot és a támogatására rendelt légierőt a szuezi csatorna környékére irányítottak. Nagy-Britannia fenntartotta magának a jogot, hogy háború esetén újra megszállja az egész országot. Az egyiptomiaknak természetesen nem tetszettek ezek a feltételek. A brit birodalom legnagyobb részében a britek és a gyarmati országok lakói igyekeztek legalább átmeneti kiegyezéseket kötni egymással. Egyiptomban azonban gyűlölet és megvetés jellemezte mindkét fél hozzáállását. A brit birodalom mindig azzal büszkélkedett, hogy gondját viseli alattvalóinak. Általában még azokat a területeket is igyekeztek fejleszteni, ahol egyébként hevesen elutasították az uralmukat. Így a britek építették a Níluson az első víztározót, mely elegendő vizet juttatott a főként a brit piacra termelő egyiptomi gyapotültetvények számára. Farouk király 1939-ben büszkén nyitotta meg a kibővített víztározót, amely miatt nem sokkal később súlyos feszültség alakult ki Nagy-Britannia és Egyiptom között. A 30-as években készült felvételeken jól látható, hogy a britek pontosan úgy uralták Egyiptomot, mint bármely más valódi gyarmatukat. A sivatagban is otthon érezték magukat. A hadsereg a Nílus mellett hadgyakorlatokat rendezett, a brit légierő gépei pedig a piramisok felett repültek. A légierő különösen költséghatékony eszköznek bizonyult a közel-keleti lázongók elleni küzdelemben. A britek előszeretettel alkalmazták a harci repülőket, különösen akkor, ha az ellenfél nem rendelkezett légierővel vagy megfelelő légvédelemmel. Nem csak a légierő bizonyult hatékonynak a Közel-Keleten. Arábiai Lawrence és a hozzá hasonló brit tisztek korábban megtanították az araboknak a gerilla hadviselést, valamint a szabotázsakciók, robbantások és merényletek végrehajtását. Palesztinában az arab lázadók pontosan ezekkel az eszközökkel támadtak a britekre. A britek új taktikát alkalmaztak a terroristák ellen.
A katonáknak és a helyi rendőrségnek pontosan olyan feladatokat kellett megoldaniuk, mint évtizedekkel később a Vietnámban harcoló amerikaiaknak. A brit akciók során páncélosok ellenőrizték az utcákat és az országutakat. Az orvlövészekkel gyalogos járőrök vették fel a harcot. A vidéki utakon a járőröző egységek gyakran ütköztek olyan akadályokba, amelyek egyaránt rejthettek robbanó csapdákat vagy géppisztolyos tűzfészkeket. Ebben a háborúban nem lehetett elválasztani az ellenséget és a civil lakosságot. Állandósultak a biztonsági ellenőrzések, a motozások, az útlezárások és a kihallgatások. A háborúban minden apró részletnek különleges jelentősége lehetett. Az arabok a briteket és a telepeseket egyaránt támadták. Az erőszak megnyilvánulásai ma sem számítanak ritkaságnak a Közel-Keleten. A szigorúan elkülönülő zsidó és arab közösségek kiváló célpontot jelentettek mind az arab, mind a zsidó terroristák számára. Az etnikai alapon elkülönülő tömegközlekedés ugyancsak számtalanszor került a terroristák célkeresztjébe. Rengeteg ártatlan utas esett áldozatul egyik vagy másik terrorszervezet kegyetlen akciójának. A brit sajtó leginkább arab lázadásról, illetve bajkeverő, lázadó arabokról beszélt. A britekre mindig is jellemző volt, hogy politikai ellenfeleiket igyekeztek egyszerű bűnözőként feltüntetni. E híradásokban egyébként sohasem említették a két szemben álló félnek tett korábbi ígéreteiket. A britek kihasználták hatalmas erőfölényüket. A légierő rendszeres felderítő tevékenységet folytatott, sőt, be is vetették az arabok ellen. A brit katonák hatalmas energiát fordítottak megerősített táborok építésére. Az arab terrorizmus elleni brit taktika központi eleme volt az ellenséges vezetők deportálása, illetve a terroristákkal együttműködők elűzése. A nagy mufti még a letartóztatása előtt elmenekült Palesztinából Berlinbe. Beigazolódott a brit titkosszolgálat azon gyanúja, hogy a nagy mufti kapcsolatban áll a náci Németországgal. A britek súlyos árat fizettettek a lázadók támogatásáért. Előfordult, hogy egész falvakat leromboltak. A koncentrációs táborok őse is brit találmány. Dél-Afrikában a búrháborúban alkalmazták először. Ezt a kegyetlen eszközt később másutt is felhasználták. Az arabok is megismerték a brit szöges drótok világát. Az 1920-as években a zsidó telepek védelmére létrehozták a Haganah nevű önvédelmi szervezetet. A Haganah együttműködött a brit hatóságokkal, ám 1937-ben a szélsőséges cionisták egy újabb szervezetet alapítottak, az Irgunt. Az Irgun olyan kemény vonalas csoport volt, amely az arabok és a britek ellen egyaránt intézett bombatámadásokat és merényleteket. Az arabok tudták, a zsidók elleni támadások azonnal maguk után vonják az Irgun bosszúját. A Közel-Keleten nem igazán ismerik a kompromisszum fogalmát. A bevándorlás legkisebb korlátozása azonnal felbőszítette a zsidó közösségeket, az arabokat pedig már a bevándorlás puszta gondolata is felháborította. A britek gyakran sportnyelven fogalmazták meg politikai elképzeléseiket. A tisztviselők rendszeresen emlegették a birodalom nagy játszmáját és a politikai fair play elvét. A birodalom azon területein, ahol különböző etnikai vagy vallási csoportok támadták egymást, a britek igyekeztek úgymond az igazságos döntő bíró szerepében tetszelegni. Ez a szerep azonban Palesztinában teljes csődöt mondott. A britek megtapasztalhatták, hogy egyik érdekelt fél sem fogadja el a sajátos politikai krikett szabályait, és nem osztozik a birodalmi játszma örömeiben. A birodalom más részeiben a britek rendszerint szövetséget kötöttek valamelyik féllel, és az oszd meg és uralkodj elvét követve, ha időlegesen is, de megfékezték a harcokat. Palesztinában ez a megoldás nem működött, mivel egyik oldal sem akart együttműködni.
Az az arab, aki együttműködött a zsidókkal vagy a britekkel, a saját életét kockáztatta. Az arab támadások egy része az árulónak tekintett arab személyek vagy közösségek ellen irányult. A britek megpróbáltak kiképezni egy nyugati nevelésben részesülő arab elitet, melynek tagjai angol egyetemekre jártak, s később a brit civilizáció részeseinek tekintették magukat. A britek legnagyobb megdöbbenésére azonban ezek a művelt arabok sem tudtak szót érteni a német vagy osztrák társadalom tagjaiként szocializálódott zsidókkal. Számos brit politikus utazott Palesztinába, hogy megpróbálja valahogyan megoldani a helyzetet. De hiába. 1938-ban a palesztin ügyekért felelős brit miniszter is személyesen akart meggyőződni a közel-keleti helyzetről. Az 1930-as évek végén a brit birodalom figyelme másfelé irányult. A brit politikát ekkoriban már az határozta meg, hogy küszöbön állt az újabb világháború. Az 1938-as müncheni egyezmény eufórikus optimizmusa hamar elpárolgott, teljesen nyilvánvaló lett, hogy Hitler háborút akar. A britek tudták, hogy a Közel-Kelet fontos szerepet fog játszani ebben a háborúban. A nyersanyag utánpótlás ugyanis a Suezi csatornán érkezett a birodalomba. Irak az olaj miatt volt fontos, Líbia pedig az Egyiptom ellen irányuló olasz támadás kiinduló pontja lehetett. Arra azonban senki sem számított, hogy a németek is szemet vetnek erre a területre. A britek attól tartottak, hogy Egyiptomban lázadás tör ki, és az ország lakói az ellenségem ellensége a barátom elve alapján felszabadítóként üdvözlik a hódítókat. Olaszország és Németország egyelőre az arabok támogatásával igyekezett pozíciókat szerezni a Közel-Keleten. Az emigrációban lévő jeruzsálemi nagymufti Berlinből fejtett ki erőteljes brit ellenes propagandát. Nagy-Britannia rájött, hogy mindenképpen a saját oldalára kell állítania az arabokat. A Woodhead bizottság befejezte a munkát, és a jelentésében megfogalmazta, hogy teljesen elhibázott kezdeményezés lenne létrehozni két egymással ennyire ellenséges viszonyban lévő törpe államot. Palesztina civil és katonai vezetői egybehangzóan azt üzenték Londonba, hogy csak a zsidó bevándorlás teljes leállítása segíthetne a feszült helyzet megoldásában. 1939-ben a britek konferenciát rendeztek Londonban. A cél a kompromisszum keresés volt. A Közel-Kelet valamennyi fontos szereplőjét, így a környező arab országok vezetőit is meghívták a tanácskozásra. Az arab küldöttek nem álltak szóba a zsidó vezetőkkel. A mérsékelt palesztin vezető Fariki Nashashibi nem vett részt a konferencián, tüntetőleg Jeruzsálemben maradt. Nashashibit, aki hajlandó lett volna együttműködni a britekkel, a nagymufti halálra ítélte, és a politikus nem sokkal később merénylet áldozata lett. A britek az elkövetkező háború szempontjából sokkal fontosabbnak tartották az arabokat. London álláspontja csak megerősödött abban, hogy igyekezni kell felhasználni ezt a tartalékot. Májusában a brit kormány törvénytervezetet terjesztett a londoni parlament elé. Ebben elvetették Palesztina felosztásának korábbi tervét. Ehelyett azt javasolták, hogy a független Palesztina egy szerződésileg garantált hatalommegosztási elv alapján jöjjön létre. A tervek között az is szerepelt, hogy a következő 5 év alatt csupán 75 ezer zsidó bevándorló érkezhet Palesztinába, majd ezután a zsidók és az arabok közös népszavazással dönthetnének a terület jövőjéről. Akik kicsit is járatosak voltak Palesztina ügyeiben, azok pontosan tudták, hogy egy ilyen szavazás az araboknak kedvezne, és egy csapásra keresztül húzná a zsidó államról szőtt terveket. A britek kijelentették, hogy a Balfour nyilatkozat nem ígért zsidó nemzetállamot. A brit politikusok azzal érveltek, egy a zsidó nép számára létrehozandó terület nem azonos egy zsidó nemzetállam megteremtésével. Az új brit politika elleni tiltakozásképpen a zsidó terrorista csoportok tevékenysége fellángolt. Mindent elkövettek az új irányvonal megváltoztatásáért. 1939-re a palesztinai zsidó lakosság száma elérte a 500 000-t, s ezzel az összlakossághoz viszonyított arányuk a korábbi 10%-ról több mint 30%-ra nőtt.
1936 után az arabok 500 zsidót és 150 britet öltek meg, miközben 3000 arab vesztette életét. Közülük legalább 1000-rel maguk az arabok végeztek azért, mert együttműködtek a zsidókkal vagy a britekkel. A 20. század első évtizedeiben a Közel-Kelet történetét a két Palesztinához kötődő nemzeteszme meglehetősen véres összecsapása határozta meg. A világháború 1939-ben vette kezdetét. A nagy háborúk általában felgyorsítják az időt, megváltoztatják az irányzatokat és megszüntetik a folytonosságot. A nagyhatalmi törekvések által táplált háború Európában kezdődött, ám jelentős részben a Közel-Keleten is zajlott, így nagy szerepet játszott a későbbi sorsdöntő fordulatokban. Narrátor Végvári Tamás. Magyar szöveg R. Nagy András, szakértő Réti Ervin, szerkesztő Mantoán Orsolya, hangmérnök Csomár Zoltán, gyártásvezető Kerényi Kata, szinkronrendező Tolnai Zoltán. A magyar változatot a Spektrum Televízió készítette.